Sziasztok pizzakedvelők és kemence fanatikusok! Íme itt van, nem csalás, nem ámítás, megérkezett ez a 17-es méret, és már mindent tudok róla, ugyanis közel most már 2 hete nálam van, és tényleg minden formáját kipróbáltam, és meg is szeretném veletek osztani, hogy milyen vele dolgozni, milyen benne pizzát készíteni, és vele együtt a konyhában lenni. Na, elsőként ránézésre egy nagyon kecses és nagyon jó színezetű, majdnem minden konyhába vagy kerti konyhába bepasszintható elemről van szó. Ha a méreteit néztük, természetesen van ugye magyar nyelvű leírás, azért megmondom, hogy 60x60-as maga a kemence széltében és hosszában. Ha a magasságot nézzük, akkor a lábakkal együtt pedig kitesz vagy 30 cm-t. Igen. És a különlegessége az, hogy van hozzá ajtó. Ez eddig nagyon hiányzott, most már végre csomagolnak is hozzá. Egyébként más tartozik a kövön kívül, a pizza kövön kívül nem tartozik hozzá, viszont nagyon jó dolgokat lehet hozzá még pluszba vásárolni. Ilyen például ez a tisztító kefe, ami jó kemény sörtéjű, masszív, és a végén egy ilyen ráégés eltávolító kis kaparó. Ez azért nagyon jó, mert ugye ha elkezdünk vele gyakorolni, pizzát sütni, akkor óhatatlan az, hogy kiszakad, lefolyik a tészta, a sajt, és ezzel nagyon gyorsan és könnyen lehet majd tisztítani a forró követ. Úgyhogy ezt mindenféleképpen javaslom hozzá. Akkor a pizza forgató, illetve vágó is egy nagyon jó kombináció, ezt is külön lehet hozzá kapni, hiszen nagyon szépen lehet vele szeletelni és forgatni a pizzát. Jó, 2. Harmadik, az pedig végre egy megfelelő méretű, masszív pizzalapát, ami ráadásul perforált, tehát lukacsos, le tudjátok róla egyengetni, vagy terelni a felesleges lisztet, vagy éppen darát, úgyhogy jó nagy pizzák is készíthetők vele, hogyha már ha megy, akkor ezzel is tudtok kísérletezni, úgyhogy ez pontosan ki van használva, maximális méret, hiszen nézzétek meg, teljesen be tud nyúlni és át tudja fedni magát a kemencét. Úgyhogy ez is egy prima dolog hozzá. Jó. Beszéltem a külsőről, beszéltem a méretről, akkor jöjjön, hogy mit is tud. Van benne egy 2200 wattos elektromos meghajtású motor. A lényeg, hogy hálózati csatlakozóval nyugodtan bármilyen ilyen hálózatra a konyhában föl lehet csatolni. Tehát ebben megtaláljátok a méreteket, megtaláljátok a egyéb leírásokat, de én megpróbálom most nektek inkább szóban összefoglalni. Ha bekapcsolom, akkor nagyon hamar és nagyon gyorsan fölfűt. Most föl fogom tekerni egészen 450 fokig, hiszen ez a maximális hőmérséklet. Erre egyébként nagyon hamar fölfűt, mindjárt megtudjuk, hogy hány perc alatt, úgyhogy bekapcsolom, és akkor az óra indul. Szóval itt van a vezérlő egysége, ugye ez az egész rész, és itt tudom beállítani azt, hogy milyen hőmérsékletre fűtsön föl. Ugye alapján a legalacsonyabb az a 100 Celsius fok, és ezt föl tudom egészen 450 fokig tekerni. Amíg villog, addig azt jelzi, hogy mire állítottam be, a fix és egyre növekvő hőmérséklet pedig azt jelzi, hogy éppen a kemence hány fokos. Jó, ez mindig a belső hőmérsékletre vonatkozik. Jaj, nem indítottam el az órát, gyorsan! Gyerekek, igen, és akkor indítás. Jó, hát most ez a pár másodperc nem számít, de a lényeg, hogy ugye elkezdődött, láthatjátok a fölmelegedés, és hogyha bekukkantotok, akkor ugye majd, ha izzik majd a felső fűtőszál, mert ugye itt van fölülben, illetve a két oldalsó részen, ami így V alakba helyezkedik el. Tehát egy V2-es motor van benne, illetve fűtőszál, középen egy nagy karika, és ez teszi azt lehetővé, hogy nagyon jól elosztja egyébként a hőmérsékletet, tehát minden oldalról ropogós a pizza. Láthatjátok, hogy a követ még azért azt kihúzom, de azért már használtam bőven, direkt rajta is hagytam, hogy füstöl-e vagy nem füstöl, mennyire éget, mennyire nem. Hál' Istennek nem vastag, nagyon gyorsan melegszik, és ez is például előny. A melegítésre természetesen ugye föl kell rakni az ajtót, amin pontosan csak annyi lik van, hogy megfelelően tud áramolni majd a meleg levegő, és a lényeg, hogy
a felfűtési szakasz, ami a belső térre vonatkozik, azt mindjárt megtudjuk, hogy hány perc. Tehát a kőnek, az alsó kőnek több idő kell arra, hogy fölmelegedjen, és hogy a pizzasütésre alkalmas legyen, de természetesen ugye ebben a gépben nem csak pizzát tudunk, vagy tudtok sütni majd, hanem például már próbáltam nánkenyeret, nagyon szépen gyorsan fölfújja, nagyon jó neki ez a kő, ami alul van elhelyezve, nagyon jó anyagból készült, ideális egyébként meleg szendvicsek készítésére, hiszen nem csak fölül, hanem alul is megpirítja a kenyeret, és így egy nagyon jó hatást érhető el, valamint egytálételek készítése is nagyon jó, mondjuk ilyen rakott kaják, rakott krumpli, vagy éppen rakott tészta, vagy sajtos tészta, vagy ilyen szószos dolgok is kiválóan készülnek el benne. Mondom, a legnagyobb előnye az, hogy van hozzá már ajtó, ez nélkülözhetetlen ahhoz, hogy finom, ropogós pizzát tudjunk sütni, és hogy minél hamarabb fölmelegedjen a kemence, illetve a sütőlap. Szóval, hogyha a számokat nézzük, akkor 15 perc alatt gyorsul 300-ra, azaz 300 fokra. Na de, 15 perc után hány fokos belül a kő? Most ezt fogom nektek megmutatni a mérő segítségével. Levesszük az ajtót, igen, és akkor nézzük először ott hátul. 360 fok, oldalt 290, 280, itt elő pedig szintén 250 fok. Hát egyébként ez a hőmérséklet már ideális lenne arra, hogy a pizzát kisüssük, viszont ahogy nyitva van az ajtó, vagy lekerül az első lap, akkor szökik a hőmérséklet, és másodpercek alatt azért elég sokat tudunk veszíteni. De mivel ugye az ajtót azt folyamatosan kibe teszegetjük, ezért fontos 400 fokra fölhevíteni, azt várjuk meg, és utána kezdjünk el dolgozni. Jó, most mi is visszazárjuk, és a lényeg az egyébként, hogy az ajtó segítségével meg tudjuk akadályozni ezt a hőveszteséget. Szóval, amíg eléri a 400 fokot, az még egy pár perc, addig előkészítem a pizza nyújtáshoz a dolgokat. Perc, és már is 400 fokon vagyunk, úgyhogy ez az ideális hőmérséklet, ennyire kell felmelegíteni ugye a kemencét, közben kinyúlt a tészta is, de nézzük egyébként a külső hőmérsékletet. Maga ez a lap kívülről, az ajtó 63 fokos, a tető 73 fokos, nem fog senkit megégetni, hogyha csak egy picit hogy oda nyúl. Jó, forró lesz, de nem égető. A külső hőmérséklet ennek a fehér burkolatnak pedig szintén 63 fokos, úgyhogy az sem vészes, tehát nem melegszik, nagyon jó bent tartja a hőt. Nézzünk alatta meg abszolút, tehát semmi. Megmondom neked, alatta 27 fok van. Hátul, ahol kibocsátja a hőt, na most ott is most 59 fokos, ugyanannyi a hőmérséklet, ahol ereszti ki a hőt. Nyilván fölé nem érdemes építeni konyhabútort, ha esetleg olyanok vagytok, mint én, hogy a konyhába teszitek, de látjátok, itt is megállja a helyét, nem veri le az áramot, ami a tűzlapot vagy az elektromos tűzhelyt elviszi, azzal egyidejűleg lehet üzemeltetni egy ilyet is. Külső hőmérséklet volt, hát akkor jön a teszt, na nézzük ugye, hogy na viszont ilyenkor, amikor kiveszed, akkor a belső hőmérséklete mennyi a lapnak? Hát gyerekek, 100, ez közel 110 fokos, úgyhogy ilyenkor ne a konyhapultra tegyétek föl, mondjuk így ez a legcélszerűbb, ha állítva van, mert a nyél az nagyon jó, az is tompítja a hőt. Mire jó ez a cucc? Ilyenkor, amikor már sokatszorra használjuk a lapot, akkor érdemes mindig felmelegítés után félrehúzni és lefésülni a lapot. Látjátok, mert így a legjobb. Így, de nincs látjátok semmilyen nagyobb füst, és akkor jöhet a lapát, amit természetesen szintén egy kicsit ki kell szórni. Szóval jöhet a paradicsom, a sajt és a kis felvágott. Fincsi kis szalámi, egy kis nápolyi, még egy kis olívaolaj, így, így, egy kis kihúzás, így, jó hátulra, vissza a fedő, mehet a sütés. A sütés egyébként körülbelül olyan 3 perc, nem több, attól függ, milyen tésztát használtok, és most jön akcióban ugye ez a kis lapát, ugyanis nagyon jól lehet fordítani, amikor már a tészta
a kőről megszilárdult annyira, vagy megsült annyira, hogy föl lehessen emelni. Alá nyúlni lehet, és arra nézzétek. És akkor nézzünk egy olyat, hogy nézzünk be alá. Látjátok, hogy nagyon szépen meg van pirulva, mindenhonnan, egyformán mindenhol megsült, ropogós, külső, héj, alsó, egyenletes hőelosztás, egyenletes pirulás, szóval tényleg, gyerekek, nagyon jól süt, láthatjátok. És akkor vágjunk bele, nézzétek meg. Oj, de szépen nyomja! Így, akkor erre az oldalról is igazítok, erre az oldalról is, és már is. Szóval az egykezes pizza, ugye fogod, kihúzod, megtöröd, ott a hang, na gyerekek, kellő vékonyságú, eteti magát. Most szerintem akkor már mindenki láthatta, hogy csodákra képes, nagyon jó, egyenletesen, ropogósan süt, és tényleg szerintem mindenki fogja élvezni, aki kipróbálja és szert tesz rá. Úgyhogy pizzázzatok, süssetek, sziasztok!